Tineman Tivadart 1918-ban nevezte ki 4. Károly király az Erzsébet Tudományegyetem professzorává. Amikor az egyetemnek az ismert körülmények miatt el kellett hagynia Pozsonyt, és Pécs városa befogadta, Tineman Tivadar követte az egyetemet. Pécset mintegy tucatnyi évet töltött, 1923-tól 1934-ig. Egy alkalommal dékáni tisztséget is betöltött. Ez a tucatnyi év rendkívül fontos Tineman Tivadar pályáján, két szempontból. Egyrészt azért, mert megteremtette a Minerva című folyóiratot, amely a Magyar Szellemtörténeti Iskolának a műhelye volt, és új távlatot nyitott a magyar irodalmi gondolkodás számára. Ebben ő maga is közölte tanulmányait, így a Mohács és Erasmus című dolgozatot, amely az ő akadémiai székfoglalója volt egyúttal, és amely parázsvitát váltott ki. Tineman Tivadar másik fontos eredménye az Irodalomtörténeti Alapfogalmak című könyv elkészítése és megjelenése 1931-ben Pécsett a Danubia kiadónál. Ennek a könyvnek az alapja az irodalmi alapviszony fogalma. Ahhoz, hogy irodalom szülessen, ahhoz kell valaki, aki ír, kell az, amit megírt, és kell valaki, aki elolvassa. Ez ma már közhelynek számít, Tineman azonban egészen új megközelítésben vizsgálja meg az alapviszony kérdését, ugyanis arra figyel, hogy a szöveget hogyan rögzítik, hogyan tárolják, vagyis mi a szöveg médiuma. Ezzel ő a medialitás szempontjának a megalapítója lett. Azt mondja, hogy amikor a szövegeket még nem írták le, akkor a rögzítés médiuma az emlékezet volt. Később, a kéziratos korban a kézirat. Ezekben a korszakokban a befogadó nem a szerzőtől kapta a szöveget közvetlenül, a szerző alakja homályba borult, hanem az előadótól és a kézirat másolójától. Csak a nyomtatott irodalom korában jelenik meg a szerző alakja, tehát ez egy modern fejlemény. Befejezésül egy sziklát említek, ugyanis amikor Tineman Tivadar 1985-ben meghalt Amerikában, úgy végrendelkezett, hogy a hamvait a kertjében lévő szikla tövébe szórják el. Ezek a hamvak elvegyültek Amerika földjével, hazahozni nem lehetett. Mégis 2005 táján kollégáimmal kiválasztottunk a Bölcsészkar parkjában, a futballpálya fölött, a sétányon az amerikaihoz hasonló sziklát, és ezt Tineman sziklának neveztük el, és egy márványtáblával is megjelöltük. A Tineman előadások sorozat alkalmával mindig meglátogatjuk ezt a sziklát, és tiszteletünket rójuk le Tineman Tivadar emléke előtt. Így módon Tineman Tivadar munkásságát mintegy jelképesen beépítettük a Pécsi Egyetem szellemi épületébe.